speciális helyzetben vannak a magyar élvonalbeli csapatok, a világbajnokság miatt rendkívül hosszúra nyúlik a téli szünet. Az utolsó őszi és az első tavaszi bajnoki meccs között 75 nap szünet van, így érthető, hogy egy pihenőt követően ismét szerelést húztak a kisvárdai játékosok. Az évzáró meccs óta a szakmai stábnak már volt ideje értékelni az elmúlt időszakot, amelyben három fronton is megmérettette magát a kisvárda. Éppen sikeresnek nevezhető az egész őszünk, mondhatjuk azt, hogy a felkészüléstől kezdve. Ugye a felkészülésünk az Ausztriában kezdődött, illetve itthon egy hetet után Ausztriában. Ott elsősorban már a nemzetközi mérkőzésre fókuszáltunk, de párhuzamosan mellette ugye már készültünk ugye a hazai NB1-es fordulókra is. Ez egy nagyon jó alaphangot adott, nagyon jó tapasztalatokkal gazdagodtunk, én úgy érzem, mind a klub, mind a vezetés, mind pedig a szakmai stáb. Ezeken a nemzetközi mérkőzéseken ugye 4-ből 3 mérkőzésen ugye sikeresek voltunk, ami egy nagyszerű alaphangot adott a hazai mérkőzések folytatására. Az NB1 tabellájának élén a Ferencváros áll 34 ponttal, megelőzve a két mérkőzéssel kevesebbet játszó 26 pontos Kecskemétet és a 25 pontos Kisvárdát. Török László együttese 6 veretlen mérkőzést követően 3 vereséget szenvedett, majd 3 meccsen 7 pontot szerzett, hogy aztán az utolsó két mérkőzést pont nélkül zárja. A szakmai stáb szeretné, ha a folytatásban nem lenne ilyen hullámzó a csapat teljesítménye. Ezt azóta is ugye fejtegetjük és boncolgatjuk, beszélgetünk róla, de hát nagyon sokáig nem kell, inkább azon kell arra kell koncentrálnunk majd, hogy ezek a kétszeres hullámvölgyek ne legyenek meg, mert minden csapatnak bajnokságban biztos, hogy lesz, és vagy volt már, és lesz még hullámvölgye. Mi sajnos túl vagyunk egy komolyabban, meg ugye a véghajrá az ugye nem sikerült, amiben ugye csalódottak vagyunk, hogy nem sikerült egy jó szériával zárni ezt az őszt, főleg hazai pályán a nem tudtunk szépen búcsúzni. A bajnokság mellett a Magyar Kupában is érdekelt még a Kisvárda, februárban az NB3-as ESMTK ellen harcolhatja ki a legjobb 8 közé kerülés Török László együttese. A bajnokság mellett ugye van még azért egy pici siker, ugye a Magyar Kupa, ahol most igen előkelő helyen vagyunk. Nagyon várjuk a következő mérkőzést, ugyanis hogyha vannak célok, mert mindig kell, hogy legyen egy klub életében cél, ugye van a bajnokság, hogy dobogós legyünk, és van mellette egy Magyar Kupa, hogyha már itt vagyunk és eddig eljutottunk, akkor vigyük a végéig. A kisvárdai futballisták a jövő héten még edzenek, aztán január elejéig szabadságot kapnak. A bosnyák Alexander Jovics is utána héten megérkezett a csapat második téli szerzeménye. A magyar felmenőkkel is rendelkező 18 éves Raúl Martín Stefán a spanyol Hetafe utánpótlásából érkezett az NB1-be.